Milyen előzmények után került Nagy Imre a szibériai hadifogságba? Nagy Imrének a Kaposvári Felsőkereskedelmi Iskolában folytatott tanulmányait kellett félbeszakítania az első világháború kitörése miatt. 1915. májusában rendelték be katonai szolgálatra a 17. Magyar Királyi Honvéd gyalogezredhez. Mintegy 3 havi kiképzés után indították el az olasz frontra az első világháború egyik leghírhettebb, legvéresebb hadszínterére. Még az évtizedekkel később írt önéletrajzi munkájában, amely Viharos emberöltő címet viseli, és nagyon érzékletesen írja le azt a borzalmat, amivel szembesülnie kellett, és meg kellett küzdenie a 3. és 4. isonzói csatában, Monfalcone közelében. Utóbbinál megsebesült, ezért hazairányították, és felépülése után jelentkezett géppuskás tanfolyamra, amelynek elvégzése után ismét a frontra, ezúttal Galíciába, az orosz frontra irányították 1916. júniusában. Egységét azonban nem sokkal később a Brusilov tábornok vezette offenzíva második hulláma elsöpörte, Nagy Imre ismét megsebesült, és elfogták az oroszok. Ekkor kezdődött meg az akkor 20 éves Nagy Imre számára a hadifogság. Milyen hatással volt Nagy Imre további életútjára a Szibériában töltött időszak? Nagy Imrét a Berezovkai hadifogolytábor 73-as barakjába, ez egy úgynevezett intelligens énségi barak volt, mintegy 300 fogollyal együtt tartották. A Berezovkai hadifogolytáborban eltöltött évek döntő hatással voltak Nagy Imre személyiségének alakulására, későbbi életútjára, hiszen itt ebben a táborban ismerkedett meg a marxizmus alapelveivel, azzal az ideológiával, amelynek később az életét szentelte. A marxista tanok, illetve a munkásmozgalom történetének tanulmányozása mellett a táborban kiválóan megtanult oroszul és franciául. Amennyiben többet szeretne megtudni Nagy Imréről, 1956-ról, vagy általában a korszakról, látogasson el a Nagy Imre Emlékházba.